Egy olyan üzleti lehetőségről fogok most beszélni, amit úgy gondolom érdemes meghallgatni. A cég neve M-Goldex. Megalapítója a müncheni bejegyzésű Gold Silver, akik német és svájci finomítók nemesfém tömbjeit értékesítik szerte a világon. Ez nem mindenkinek elérhető, hiszen náluk csak 1 kg súly fölötti nemesfém tömbök vételére van lehetőség. Az M-Goldex 2010 tavaszán alakult, és Magyarországra tavaly augusztusban érkezett el. Dubajban van bejegyezve, viszont az Európai Adminisztrációs Központ Münchenben van, a Gold Silver székhelyével megegyező helyen. A társaság biztosítja ügyfelei számára a nemesfémek felelősségteljes megőrzését és tárolását egy speciális svájci vagy németországi nemesfém megőrzőben. Az M-Goldexet kifejezetten a kisbefektetők számára hozták létre, itt ugyanis 1 és 100 g súlyú 4/9-es tisztaságú befektetési aranyat lehet megvásárolni, mégpedig a 92 óta működő, dubai székhelyű Emirates Gold aranyát. Minden egyes tömb egyedi tanúsítvánnyal van ellátva, és ami még egy nagyon fontos dolog, hogy az M-Goldex garantálja, hogy kérésre a náluk vásárolt aranyat a lehető legjobb árfolyamon vissza is vásárolja. Talán arról olyan sok mindent nem kell elmondanom, hogy miért is érdemes fizikai nemesfém tömböket birtokolni. De nézzünk egy példát. Ha valaki 100 évvel ezelőtt körülbelül 4 uncia arany birtokosa volt, meg tudott volna vásárolni egy Ford modellt. Ha ezt mégsem tette volna, akkor ma az unokája besétálhatna egy Ford szalomba, és ugyanannyi uncia aranyért ugyanúgy megvásárolhatna egy vadonatúj Ford modellt. Na de nézzük, hogyan lehet ezzel az üzlettel pénzt csinálni, hiszen eddig csak arról beszéltem, hogy a cégen keresztül aranyat lehet vásárolni. Ha egy induló cég dinamikusan forgalmat akar növelni, annak a leghatékonyabb módja, ha érdekeltté tesz másokat. Ezért létrehoztak az M-Goldexen belül egy Goldex programot. Aki csatlakozik ehhez a programhoz, azt a cég marketing tevékenységéért jutalmazni fogja, mégpedig elsősorban aranyban. De hogy is néz ki ez pontosan? A Goldex programon keresztül 540 euró előleg befizetésével köt veled a cég egy 7000 euró értékű szerződést, ami körülbelül 2x100 g aranyat jelent. Abban az esetben, ha el tudod azt képzelni, hogy van legalább 2 ismerősöd, aki aranyban szeretne megtakarítani, ez a te üzleted. Ugyanis az 540 euró befizetéssel felkerül a rendelésed egy rendelési asztalra, és ahhoz, hogy te megkapd a szerződéses összeget, a 7000 eurót, nem kell más tenned, mint csatlakoztatni 2 új vásárlót, akiknek szintén az a feladatuk, hogy ők is csatlakoztassanak majd újabb 2 vásárlót. A rendelési asztal a következőképpen működik. Egy rendelési asztal 4 szintből áll, és összesen 15 megrendelés helyezkedik el egy asztalon. Minden új vásárló az 1-es szinten kerül be a rendszerbe. A 2-es, 3-as és 4-es szinteken már meglévő tagok rendelései szerepelnek. Ők azok, akik az 1-es szinten lévő üres pozíciókat feltölthetik az új vásárlókkal. Frank, Ramona, Valentina vagy bárki az asztalon szereplő 7 tag közül töltheti az üres pozíciókat, de az a cél, hogy mindenki hozzon legalább 2 új vásárlót, hiszen a jutalékjogosultságnak ez a feltétele. Abban a pillanatban, hogy az utolsó üres hely is betöltődik, a tábla legalján lévő Frank átkerül a szponzora táblájába, és jóváírásra kerül az irodájában 3500 euró. A többi 14 megrendelő pedig egy szinttel lejjebb kerül. Tehát az eredeti tábla ketté válik, az egyik új tábla alján Ramona, a másik új tábla alján Valentina lesz. Ezzel a szisztémával tudunk egyre közelebb kerülni a kifizetéshez. Úgy gondolom, ez a marketing program nagyon egyszerű és könnyen másolható. Amennyiben felkeltette az érdeklődésedet ez a rövid összefoglaló, és kíváncsi vagy a részletekre, vedd fel a kapcsolatot azzal a személlyel, akitől ezt a videóüzenetet kaptad.